Csak nem teljesen végeztek a helyreállítási munkálatokkal a Spartan pályaépítői. A kétnapos megmérettetés miatt hozzávetőleg 20 ezer ember látogatott el a hétvégén a csónakázó tóhoz. Bíztunk azért benne, hogy sikeres lesz az esemény, és az elmúlt hétvége bebizonyította, hogy az elvárásainknak megfelelően tényleg rengetegen itt voltak Nagykanizsán. Ugye ez a közel 10 000 versenyző és közel ugyanennyi látogató itt volt a csónakázótónál, úgyhogy nagyon boldogok vagyunk. A mai napra egyben szomorúak is, hiszen ahogy látszik, eltűnt a Spartan a csótóról. Bízunk benne, hogy azért hamarosan majd ismét visszatérnek. A tavalyi kanizsai futamot a legjobb rendezésűnek és minőségbiztosításúnak választották az európai versenyek közül. A csónakázótónál rendezett kihívás idén is beírta magát a legjobbak közé, hiszen a magyar versenyek közül itt állt rajtvonalhoz a legtöbb gyerek. Mindegyik korábbi rendezvényünknél magasabb kic résztvevői létszámunk volt, rengeteg gyerek, és azt láttuk, hogy ugyanabban a hangulatban, ugyanabban az extázisban ugrálták végig a bemelegítést, és indultak neki a pályának, mint ahogy a felnőttek is, úgyhogy ez egy fantasztikus látvány volt. Nagy boldogság volt a szüleiket is látni, ahogy szurkolnak nekik, ahogy ott vannak velük, ahogy segítik őket, támogatják őket. A csónakázótó körül rendezett kihívás része volt a Spartan közép-európai regionális bajnokságának is. Így szombaton 22 ország harcosai vettek részt a második nagykanizsai Spartan részen. Az idei sikernek köszönhetően jó esély van arra, hogy pár éven belül visszatér Dél-Zala központjába a terep- és akadályfutóverseny.